Azért szerveztünk egy ilyen akciót, és azért álltunk mi is az élére ennek a folyamatnak, mert úgy látjuk, hogy a kis településeken komoly szükség van az önök munkájára, és komoly szükség van arra a szervezésre, arra a támogatásra, amely az ott élő népességnek segíti a mindennapjait. Első alkalommal indított a Tolna megyei önkormányzat falu és tanyagondnoki képzés Szekszárdon. Fehérvári Tamás, a Tolna megyei közgyűlés elnöke köszöntötte azokat, akik jelentkeztek a tanfolyamra. Elmondta, hogy sokrétű és kiterjedt feladat vár rájuk, hiszen a cél az, hogy a kis településeket egy jól élhető településé alakítsák, és ebben felelős munkájuk lesz a leendő falu és tanyagondnokoknak. 1000 főnél kisebb településeken működtethető a szolgáltatás. Én nagyon komoly reményeket támasztok ezzel a tanfolyammal és az itt kiképzett hölgyekkel és urakkal kapcsolatban, hiszen azt jól látjuk, hogy mennyire szükség van ezekre a dolgokra. A kis településen nagyon sok magányos ember él, nagyon sok idős ember él, különböző mértékben korlátozott emberek élnek. Az anyagi helyzet a kis településeken a legalacsonyabb szintű. Tehát sok minden halmozottan, úgy hívjuk ezeket, hogy hátrányos helyzet. És ezen a hátrányos helyzeten kell valamilyen módon segítőkezet nyújtani, és azt gondolom, hogy ez a falu gondnoki hálózat felépítése, elindítása és szakmai tartalommal megtöltése, ez nagyon komoly segítség lehet. Sok helyen, kisebb falvakban, tanyákban nehézkes a közösségi közlekedés, illetve intézmény hiányában nehéz hozzájutni közszolgáltatáshoz, valamint az alapvető szükségletek kielégítését segítő különböző szolgáltatásokhoz. A falu gondnoki szolgáltatás célja, hogy ezen helyek hátrányait enyhítse. Nyilván a hétköznapok fogják eldönteni, hogy mibe kell segíteni, de én úgy fogalmaztam meg most a megnyitón is, hogy leginkább az a fontos, hogy egy emberséget és egy pozitív hozzáállást tudjunk átadni ezeknek az embereknek, és ők tudják továbbadni a rászorultaknak. Falu és tanyagondnok lehet az, aki a megyei önkormányzat által szervezett szükséges képzést elvégzi. A képzésen felkészítik a jelentkezőket az alapfokú szociális szolgáltató feladatok ellátására, hivatalokkal, helyi közösségekkel való kapcsolattartásra, az élethelyzetből adódó problémák megoldására, emberi kapcsolatok ápolására a település lakosaival, a hagyományok erősítésére és a közösségi alkalmak megteremtésére. A képzésre több mint 20-an jelentkeztek.